lassan eltelik az életünk. Várunk. Az idő múlik, de mi csak várunk. A pillanat elmúlik, és a múlt része lesz. És mi csak várunk. Várjuk, hogy elmúljon a hideg, hogy elteljen a hét. Hogy hazamehessünk, hogy egy jobb helyen legyünk. Hogy elmúljon a bánat. Hogy megértsük, hogy elfelejtsük. Hogy megbocsássunk, hogy megbocsássanak. Hogy kisüssön a nap. Hogy eljöjjön a nagy lehetőség. Hogy erősek legyünk, hogy megmerjük tenni, hogy változzanak a dolgok. Várjuk, hogy elkezdődjön, várjuk, hogy elmúljon. Csak várunk. Mindannyian mást, és sokszor csak a várakozásnak élünk, amely betölti mindennapjainkat, óráinkat, perceinket, és ekközben elfelejtünk a pillanatnak élni. Elfeledkezünk a pillanatról, amely a kezünkben van, amely mindvégig a kezünkben volt, és közben elég van. Várunk, és közben szépen, lassan eltelik az életünk. A karácsony úgy érkezik meg minden esztendőben, mint maga a decemberi hónap havával és téli gondjaival, költészetével. Az ünnep nem csak ránk köszönt, az ünnepet ki is kell érdemelnünk. Karácsonykor az ember mindig hisz egy kísér csodában. Nem csak te és én, hanem az egész világ, az emberiség, amit mondják. Hiszen ezért van az ünnep, mert nem lehet a csoda nélkül élni. Nézd föl az égre. Ha csillagos az ég, válasz ki egy csillagot. Ha felhős, tudd, hogy a csillagot azért ott van, csak nem látod, mert felhőt akarja. Ha hullahú, hagyd, hogy arcodra hulljanak a hóhíg. Az angyalok küldik neked a végtelenből. Éld át egy pillanatig a csodát, a mindenséget és önmagadat. Most pedig figyelj jól, a karácsony a születés ünnepe. Lobbantsd lángra a szívedet, s hagyd, hogy ez a lángocska eloszlassa az egész elmúlt évet sötétségét. Várj egy kicsit, míg azt nem érzed, hogy a kisgyerek hát megerősödik benned, és utána menj vissza a hozzátartozóidhoz. Vidd be nekik a békédet, az új arcodat, és azt a meggyőződésedet, hogy az életünk díszlete nem egy szoba, hanem az egész világ mindenség. A legszebb ajándék egy mosoly, egy ölelés, vagy még az sem, csak egy gondolat. Szeretlek.
gyorsan becsomagolt ajándékokat, mit sem törődve a hatalmas szeméttel, amit felhalmoztunk közben. A kibontást és az ajándék megpillantását persze mindig is jobban élveztem, mint az azt követő rendrakást. Amint nagyobb lettem, elkezdtem ajándékokat készíteni, viszonozva ezzel a sok szeretetet és támogatást, amit évközben kaptam a családomtól. Ezeket igyekszem személyesre formálni, és az adott emberhez igazítani. Tesómnak mindig valami vicces vagy elgondolkodtató dologgal kedveskedek, és sokszor adunk szüleinknek közösen ajándékot. Tavaly például nagyon régi közös képeinket készítettük el újra. Anyu el is érzékenyült az idő múlásán, és apukámnak is nagyon tetszett az ötlet. Azóta is őrzik a képeket. Másik kedvencem a személyes kártyák. Mindenkinek írtam valami kedvességet, hogy mit tartott bennük értékesnek. Ezeket kiegészítettem hasznos kártyákkal is, melyeken olyan tevékenység szerepelt, amit szívesen végrehajtok nekik bármikor, amikor csak szeretnék. Például kitakarítok, egy ölelést adok, vagy készítek vacsorát. Nálam ezekben az apró dolgokban teljesedik ki az ajándékozás és a szeretet kimutatása. 4 évvel ezelőtt volt életem eddig legszebb karácsonya. Bár az évem elég fárasztó volt, a karácsonyom gyönyörű lett. Minden úgy kezdődött, mint máskor, anyának segítettem megcsinálni a karácsonyi vacsorát. Az egész lakásunkat belepte a mézes kalács és a rántott palacsinta illata. A pár nappal már előtte felállított fán az összes dísz és fény világított. Miután vacsoráztunk, bementünk a szobába. Karácsonyi zene, mézes kalács és az a gyönyörű fa, minden tökéletes volt. Mindenféle kis aprócska ajándékot kaptam ahhoz képest, amit utoljára találtam meg egy képkeretben. Nem volt más, csak egy kép, de nem akármilyen, egy ultrahangkép a cseperedő párhetes kis húgomról. Évekig azt kívántam, hogy hadd kapjak kis testvért karácsonyra, és akkor, abban az évben, azon a karácsonyon beteljesült a vágyam. A kis húgom már 3 éves, ráadásul egy napon született velem, augusztus 4-én. Ő a legtündéribb kislány, akit valaha láttam, és ezt nem csak azért mondom, mert a kis húgom. Nekem ő a csoda, az én kis karácsonyi csodám. Az én történetem kicsit hasonlít Nikiéhez, mégis más, mert a miénk. Ez a visszaemlékezés úgy 17-18 évre nyúlik vissza. A nagymamám és a nagypapám már nagyon szeretett volna unokát. Nem is lehetett tőlük mást hallani, csak azt, hogy unokát szeretnének régen már. Aztán egy autóbaleset következtében a nagypapám meghalt. Onnan kezdve a mamám nem beszélt unokákról, kis tappancsokról, amik a nappaliában futkároznak majd, gyerekekről, akiknek ő fog főzni iskola után. Évekig néma csönd uralkodott. Aztán történt valami. 1990 karácsonyán mindenki ajándékot vont. Szokás szerint, mint minden karácsonykor, még a rokonok rokonai is velük ünnepelnek. A mamámra kerül a sor. Nem kapott mást, csak egy borítékot. A borítékban egy képeslap volt, amiben ez állt. 2000 nyarán érkezem, kisунokám egyeske, és egy mellékelt ultrahangkép rólam. Volt nagy sírás-hívás, mindenki bőgött örömében. Ez volt az egyik legmeghatározóbb karácsony. És a nagymamám már tudta, hogy élete egyik legszebb időszaka következik.
szeretet, amit szívből kaptál, nem marad benne a hétköznapokban. Az életre kelt, beléd költözött, és mindig veled lesz. Nem vagy egyedül. Ez a szeretet minden ébredésnél vár, megfogja a kezed, elkísér az utcán, vásárol veled a boltban, és veled együtt dolgozik, végzi a feladatokat. Így a hétköznapok bármit is hoznak, bármit is teszel, ünnepnapokká válnak. A karácsony bennem vegyes érzelmeket kelt. A szeretet ünnepének kellene lennie, de mostanában az én családomban sem erről szól feltétlenül. Erőltetettnek tartom, mert a nagyobb áruházakban gyakran már október-november környékén lehet kapni karácsonyi díszeket, csokikat. A mamám szintén ehhez hasonlóan már ősz elején, sőt néha már nyár végén a karácsonyt tervezi, hogy minden tökéletes legyen, minden a menetrend szerint haladjon. Ez nekem nem tetszik, mert szerintem a karácsonynak nem arról kellene szólnia, hogy december elején már sütét sütünk, hogy karácsony napjára pontosan meglegyen a 4 doboz lézer és a 16 beigli. Inkább arról, hogy örülünk, hogy apu hazajött, talán még a nagybátyámék is megérkeznek Ausztriából, hogy meglátogatnak a családtagok, barátok. Ez anélkül is megoldható lenne, hogy feszültek vagyunk, hogy aggódunk, hogy biztosan mindenből a legjobbat adjuk-e, és lógónyelvvel dolgozunk azon, hogy az egész házban katonás rend, csillogás és kismillió dísz legyen. Ettől függetlenül nagyon szeretem a karácsonyt, mint már mondtam, főleg azért, mert akkor biztos, hogy hazajön, meg persze az ajándékokat sem bánom. Sose kaptam hatalmas, drága ajándékokat. Én azzal is megelégszem, ha kapok mondjuk egy táblacsokit, ha tudom, hogy szeretettel adják, és nem azért, mert kell, mert karácsony van. Szeretem a karácsonyi szokásainkat. Kiskorom óta írok minden évben a Mikulásnak levelet. Tavaly is írtam, csak úgy játékból már. Számomra ez is egy hagyomány. A karácsony előtti csodának, a mesének a része. Számomra az is csoda, amikor körtélyesben felállítják a karácsonyfát, és az ablakomban látom a gyönyörű szép fényeit. Karácsony este előtt pár nappal a gyerekek feldíszítik saját készítésű díszeikkel a fát, majd egy lovasmecsi elviszi néhányokat. Mennek egy kört, majd mások szállnak fel, újabb kör következik, majd így tovább. Az is nagyon kedves dolog, mikor, persze még karácsony előtt, egy Mikulásra költözött bácsi kis ajándékcsomagokat osztogat. Karácsonykor pedig egy kisebb ünnepséget szoktak szervezni. A hógolyózás, a nevetések, a karácsonyi dalok, a forró kakaó, a beiglik, a sütik, a mézes kalácsok, a Mikulás, a rénszarvasok, és minden, ami karácsony, ami mese, szeretem nagyon. Kedvenc évszakom a tél. Valószínűleg ez is közrejátszik abban, hogy a karácsony nagyon közel áll hozzám. A friss levegő illata, az égő gyertyák fénye mindig nyugalommal tölt el. Számomra a legkedvesebb emlék az utolsó, igazi fehér karácsony volt. Talán 10 éves lehettem, amikor december 25-én megjelent nálunk nagybátyám és a 2 éves unokahúgom Szánkóval, és az ötlettel, hogy idén a nagy karácsonyi ebédre nagymamámhoz ne autóval, hanem együtt a hóesésben Szánkóval menjünk. Az utakon egy autó sem volt, minket pedig ott húztak. Ha felnéztem, a szemembe hullottak az óriási útmelyek. A szempilláimon megálltak, és alig győztem letörölni, ugyanis semmit sem láttam. Ölemben a kis unokatesó ült, sikongatva az örömtől. Ez maga volt a csoda. A másik karácsonyi kedvencem egy zsákmacska játék, ami már hagyománnyá vált a családunkban. Ez annyit jelent, hogy egész évben gyűjtünk minden használhatatlan, nagyon csúnya és mókás dolgot, amiket becsomagolunk, és mindenki sorban húz egyet közülük. Nagyon sokat nevetünk mindig. Tavaly például egy fél télát húztam, apám pedig egy felemás, brutálisan csúnya magas sarkút. A rettegés azonban mindenkit elfog ilyenkor, mert van egy nőronda, rózsaszín, delfines váza, amit évről évre adunk tovább, és imádkozunk, nehogy nálunk kössön ki. Visszatérve, a karácsony szerintem akkor a legszebb, ha esik a hó. Olyan mesebelian fest a természet, és szikrázik a hó. Remélem, idén fehér